Azt gondolom, hogy a hatékonyság az, ami a leginkább pénzben mérhető, és ott nagyon sokszor több minden eldől, mint az, hogy én mekkora marginnal vagy jutalék százalékkal tudok dolgozni egy bizonyos piacon. Ahogy ma elvárjuk, hogy 30 perc alatt kiszállítsák a pizzát, vagy bármilyen ételt, amit rendelünk, ugyanez elvárás lesz az online élelmiszer bevásárlásnál is. Ez itt a Paritás Podcast. Innovációk, trendek, újdonságok a logisztika és a supply chain világából. A Paritás Podcast mai adásában Barczy Balázs a vendégem, az Avocado operációs vezetője, vagy CEO-ja. Egy új online bevásárló platform startolt itthon, ami a megszokottól eltérő logisztikával működik, mint hát eddig, akiket láthattunk a piacon. Úgyhogy erről is fogunk beszélni. Balázs, üdvözöllek a Paritás Podcastben. Szia! Szia, köszönöm szépen a meghívást és a lehetőséget, hogy itt lehetek. Hát magamról gyorsan csak így bemutatkoznék. A pályafutásomat, miután kikerültem a BGF-ről, ma már ugye Budapesti Gazdasági Egyetemről, a Heinekennél kezdtem, és igazából itt kapcsolódtam be először a kereskedelembe, majd aztán utána az Osannál eltöltött 5 évem során szerettem meg magát az FMCG piacot. Itt mind offline áruházi tapasztalatot is szereztem, valamint még a supply chainbe is tevékenykedtem, mind alkalmazotti, mind vezetői titulusban. 2019-ben a Kifli nyitó csapatának a tagja lehettem, ahol szintén supply chain-nel, annak vezetésével és warehouse manageri titulusban is töltöttem el 2 évet. Na de várj, akkor itt álljunk el még egy pillanatra, mert nem mindenki lehet egy ekkora cégnek ahogy mondtad, a store manager. De mit csinál egy ilyen store manager, vagy warehouse manager? Ilyenkor a teljes inbandér és az outbandér is felel valaki. Ugye ez az összes terméknek a betárolása, kipikkelése és a készletnek a karbantartása, és igazából a teljes raktár felügyeletét foglalja magába. Akkor gondolom kellett választani egy jó szoftvert előzetesen, vagy nem tudom, hogy ez már adott volt, de volt egy valamilyen jól működő rendszer, és akkor ezt igazából működtetni kellett. Ott egy abszolút kész szoftvert kaptunk az anyacégtől, úgyhogy igazából azzal a bevált gyakorlatok szerint lehetett menni, néha azért kellett behozni újításokat, amivel azért lehetett még a minőséget fokozni. 1-2 ilyen apró ötletem nekem is volt. Elárulsz közülük párat, csak hogy így tudjunk meg ilyen kis szakmai kulisszatitkokat, mert ezek izgalmasak, hogyha magyar szakemberek fejlesztenek valamit, vagy létrehoznak. Főként készletgazdálkodás terén voltak, csak a rendszerbe olyan plusz ellenőrző checkpointokat építettünk be a napi készletellenőrzés és leltás során, amivel lehetett annyira pontosítani a készletet, a stock accuracy-t, hogy igazából ez pozitívabb vásárlói élményt okozott, mivel nem volt annyi helyettesítő termék, ami az, ugye tudjuk, hogy az online FMCG kereskedelemnek a rákfenéje. Aha. Gondolom a kiszállítás vagy a beszerzésben a beszerzés a legnehezebb, vagy az, ami nehézséget okoz, hogy megérkezik a szállítmány, folyamatosan jó rendelitek el. Igen, hát a supply chain, én azt gondolom, hogy ennek az egész szakmának is az alapja. Emellett azért egy inbound folyamatot is nehéz felügyelni. Napi több 100 beérkezésről beszélünk, úgyhogy. A beszállítókkal is gondolom, akkor ti keresitek meg őket főként ilyen helyzetekben, hogy légy please, díleljünk le valamiféle kedvezményt, vagy ez hogy szokott működni, vagy már volt mondjuk olyan, nem? Az ilyen, tehát az mindig az külön beszerzői kézben van. Ugye attól függ, hogy milyen modellről beszélünk, mert ugye a kifli.hu a webáruháznak a modelljét képviseli, én pedig már más cipőben. Ja persze, nem, itt csak alapvetően a háttérből izgalmas ez számomra, hogy mondjuk le tudsz menni egy nem tudom, egy tejkereskedőhöz, vagy egy bármiféle húsbeszállítóhoz, hogy valamiféle extra kedvezményt adjon, mennyire veszik komolyan mondjuk ezt, vagy mennyire vették komolyan akkor azt, hogy mondjuk egy ilyen platform élelmiszert szeretne ilyen mennyiségben kiszállítani. Az elején kicsikét értetlenkedve álltak azért hozzá a kereskedők, meg ehhez az egész szakmához 2019 előtt. 2021-re most már azért az FMCG részesedése, az online forgalmi részesedése, az most már ilyen 1,7-2% között mozog, viszont ez ugye sokkal alacsonyabb volt, 1,5% alatti a Covid előtt. Aha. Több ezer milliárdról beszélünk, gondolom. Igen, hát eléggé sok lehetőség van még ebben a piacban, mivel ugyanez a százalékos részesedés mondjuk kint a briteknél 12%-ot is meghaladja. És szerinted ez tanulás, lehetőségek kérdése, tehát hogy ott már ugye korábban megjelentek ezek, gondolom, vagy ott szoftver szempontból, vagy társadalom szempontból fejlődtek, nálunk meg ugye most kezd ez kialakulni. Én azt gondolom, hogy mondjuk a fejlettebb nyugati országok online kereskedelme és a magyar között még azért most is van egy
2-4 év lemaradás. Aha, azt nem csak te mondod, hanem tök más szakmában, médiában is mondják azt, hogy mondjuk egy ilyen 5 évvel lemaradásba vagyunk, de ez jó, mert lehet nézni gondolom a nyugati piacot, a jó dolgokat el lehet hozni, a know-how-t. Igazából csak az ottani fogyasztói szokásokra kell felkészülni. Az online FMCG piac ugye a quick commerce-ból és a non-foodból erősödik itthon, vagy az erősítette először, és ugye beszéltünk arról, hogy külföldön azért ennek már így sokkal előre haladottabb folyamata van, de hogy ezt így el tudjátok-e hozni, tehát tudtok-e abból tanulni, hoztok-e bármit haza Magyarországra? Igen, természetesen. Hát bőven vannak még lehetőségek a magyar online FMCG piacba, és igazából jelenleg a quick commerce, főleg ugye az ételrendelések vásárlói, illetőleg a non-food online-nak a vásárlói azok, akik átjöhetnek ebbe az FMCG vásárlói körbe. Ugye ez általában úgy működik, hogy amikor egy vásárlónak az online rendelésbe fektetett bizalma, az elér egy bizonyos határt, egy olyan küszöböt, amikor már abszolút megbízik, és kipróbált több online szolgáltatót is, akkor fordul be igazából ebbe az utcába, hogy elkezd élelmiszert is vásárolni, mert megbízik benne, és ezeknek a vásárlóknak a száma és az aránya az egyre növekszik, de mondom, itt még egy ilyen 4-5-szörösére fog nőni ez a piac az elkövetkezendő 3-5 évben. Akkor eddig még csak early adopterekről beszélhettünk, akik kvázi használták ezt az egészet, és akkor Mari nénihez, hogyha meghozzák a hűtőt egybe, és biztonsággal megérkezik, kifizette a kártyájával, nem lopta el senki a pénzét, megvan a bizalom, és akkor utána rászokik mondjuk az avokádóra, és akkor beszéljünk az avokádóról, mert hogy én egy olyan anekdotát hallottam, hogy ti kihoztok egy hűtőt is, meg akár tele lehet pakolni a hűtőt csirkemellel, és az egész együtt így megérkezik, legalább ez is a távlati cél. Úgyhogy kérlek, mesélj akkor, hogy most hol vagy, és most mivel foglalkozol. 2021. decembere óta dolgozom az avokado.hu-nál, mint operációs vezető. Igazából egy teljesen új, Magyarországon még azt gondolom, hogy egyedülálló modellt honosítottunk meg. Több üzletből egyszerre történő egyidőablakos vásárlásokat tényleg kivitelezni lehet, ahogy te is mondtad, hogy a kávéfőzőtől a zsemléig ugyanazon a platformon be lehet vásárolni. Maga az avokádó az egy széles kínálattal rendelkező online bevásárló platform. Azt hiszem, hogy ez a pontos megfogalmazása. Azoknak tudunk segíteni, azoknak a kereskedőknek, akik esetlegesen mondjuk nem akarnak önálló webshopot üzemeltetni, vagy még bele sem fogtak. Viszont azoknak is segítséget nyújthat, akik már rendelkeznek webshoppal, de mondjuk valamiért nem tudják maximalizálni ott éppenséggel a forgalmukat. Lehet, hogy kapacitás problémáik vannak, vagy aki mondjuk egy omnichannelben dolgozik, offline és online piacra is egyaránt kell figyelni. Ott néha szoktak hibák történni, igazából nem is hibának mondanám, hanem elő szokott fordulni, hogy nem tudják kihozni a maximumot a kapacitásaikból. Ugye az időablak itt nálatok pontosabban ebben a szektorban mit jelent? 4 órás kiszállítást vállalunk, és ugye a szlogenből is adódóan a több üzlet egy kosár. Ez azt fedi le, hogy akár 3 boltból is bevásárolhatnak egyszerre, ezt később majd 5-re fogjuk növelni. Annak ellenére, hogy több üzletből vásárol be, tényleg legyen szó akár a helyi pékségről, vagy egy barkácsáruházról, a megrendelt termékeket azokat egy időablakban fogja megkapni, amikor is minden egyes áruháznak van szabad kapacitása ahhoz, hogy ugye ki tudja ezt szedni, tehát ennek az uniójába fogja kapni, de szerencsés helyzetben ez akár 4 óra is lehet. Tehát mondjuk most van nagyjából 10 óra, és én délután 4-re szeretnék valamit megkapni, akkor 4 és 5 között biztosan megkapom, igazából ezt garantáljátok. Igen. Viszont itt van egy érdekes dolog, mert se amit említettél, hogy akár a Volt, vagy a Netpincér, vagy a Foodpanda sem szállít ki több helyről, hanem mindig csak egy helyről. Igen. És illetve a jelenlegi piaci, kompetítorotok is a saját raktárából szállít. Te meg, ahogy jól hallottam, akkor tehát 3 különböző helyről szedítek össze, ez hogy működik? Így van. A rendszernek igazából a lényege az, hogy folyamatos live összeköttetésben vagyunk a partnereinkkel, ezáltal live készletet tudunk mutatni a vásárlóknak. Természetesen itt azért pár supply chain megoldással a készletpontosságot azért azt biztonsági faktorokkal kell növelni. Ezzel és a vásárlói oldalon pedig azzal, hogy a vásárlók pedig maguknak előre ki tudják választani a helyettesítő terméknek az esetleges alternatíváját, hogyha mégis készlethiány lépne föl. Én itt több érdekességbe jön amúgy, mert akkor ezek szerint akkor ugye a saját készleteik vannak ezeknek a partnereknek, és akkor elindul a ti kis futárotok, felkapja A-ba, B-be, C-be, és akkor ezt viszi végül házhoz.
Fontos az, hogy nem dolgozunk saját készlettel. Igazából, mivel a partnereink számával tényleg mondhatom azt, hogy végtelen sokaságúra tudjuk felduzzasztani a választékot. Azt gondolom, hogy pont ez ennek a modellnek az előnye, hogy olyan szintű keresztvásárlások jöhetnek létre, hogy lehet, hogy te egy csavarhúzóért indultál el egy online bevásárló platformon, aztán a végén pedig egy hipermarketbe a nagy bevásárlásodat visszük ki neked. És ilyen még akkor ezek szerint nem volt itthon, meg nem is nagyon kínálja ezt más. Hasonló volt itthon, de senki nem dolgozott egy időablakkal. De akkor nektek nem a saját készlettel kell bibelődni, hanem ahogy mondtad azzal, hogy a partnereitek készletei rendben legyenek. Kellett mondjuk nekik valamiféle informatikai megoldást kínálni, nekik valamiféle új metódust bevezetni, hogy ez mondjuk nektek biztosítva legyen, hogy tényleg ki tudjátok vinni. Tehát, hogy ezzel volt-e meló? Természetesen mindig van a csatlakozás során az API kapcsolatok összekötésének. Azért van munkája mindkét oldalon, de szerencsére csak olyan partnerekkel dolgoztunk eddig, ahol minden oldalon az informatikai háttér az megoldott volt, és természetesen nyitottak is voltak rá. Tehát akkor az elmondható, hogy Magyarországon ezzel így akkor így európai színvonalon vagyunk, vagy nem tudom, tehát mindenkinek van olyan készletnyilvántartója, ami viszonylag reális adatot ad a saját dolgaikról. Én azt gondolom, hogy igen, és eddig tényleg pozitív példákkal találkoztunk. Akkor nézzük meg az Avocado HQ-t. Nálatok hogy áll össze az informatikai rendszer, mert ezt összelogisztikázni, meg ezt az egészet összehozni, azért gondolom nem kerekperec egy-két kódolás volt. Hogyan sikerült ezt összehozni? Igen, ugye együttműködésben vagyunk a Big Fish-sel, aki fejleszti nekünk mind az applikációnkat, mind a webes megjelenését a honlapnak, és természetesen nem csak a honlapnak, hanem a teljes háttérrendszernek. Úgyhogy itt van egy eléggé komoly fejlesztői gárda, akik folyamatosan kapcsolatban vannak velünk, és a teszteknek megfelelően, valamint a mi visszajelzéseinknek és a vásárlók visszajelzéseinek megfelelően próbáljuk faragni, egyre jobbá és jobbá tenni a weblapot. Most, amit jelenleg a fogyasztók látnak az avocado.hu-n, az körülbelül egy ilyen 35-40%-a annak, amit mi itt még idén ebben az évben le fogunk tenni. Jó, akkor a maradék 60-65-ről még beszélünk. Először beszélj arról, hogy kikkel szoktátok összedugni a fejteket a meetingeken, tehát kik vannak még ott az Avocadón, nem? Mert azt mondtad, hogy az online piac, vagy legalábbis a kiskereskedelmi, nagykereskedelmi piac krémje megtalálható nálatok. Minden menedzsment tag meglehetősen nagy tudással érkezett. Tényleg, most csak egy párat említsek meg. A munkatársaimnak a múltjában van EMAG, Aldi, Tesco, Kifli.hu, Osan. Eléggé sok utat megjártak már az itteni, mind az alapítók, mind a menedzsment tagok, és ugye egy teljes mértékben magyar cégről beszélünk. Balázs, engem a legjobban azt szokott idegesíteni az ilyen online rendelésnél, hogy megrendelem a kedvenc öblítőmet, és kihoznak valami no-name, valami mást, amit küldhetek vissza, és amikor ilyenkor kicsit fáj a szívem, mert szerencsétlen futárnak is le kell vinnie, azt vissza kell valahova vinnie, azzal ott bíbelődni kell. Nálatok ezzel mi a helyzet? Igen, hát ugye a cseretermék vagy helyettesítő termék az tényleg a rákfenéje ennek az egész online szakmának. Az online élelmiszer és non-food kiszállításnak is. Mi egy kicsit elkezdtünk a vásárlói oldalról gondolkozni. Lehetővé tettük most már itt március végével a vásárlóknak, hogy ők maguk választhatnak ki helyettesítő termék alternatívát. Tehát ő, amikor összerakja a saját bevásárlókosarát, akkor kvázi beteheti zárójelbe mindenhova az azonos szükségletből, hogy mit szeretne kapni, amennyiben az adott termék valamilyen probléma folyamán mégsem lenne elérhető. Ez tök jó hangzik, de akkor ezek szerint ez minden későbbi rendelésemre is vonatkozik majd. Tehát gondolom elég egyszer beállítani, és akkor onnantól kezdődően bárki bármit összeszed nekem, akkor én tök boldog leszek, és nem küldök vissza semmit. Így van, természetesen ezt elmentjük a profilhoz. Úgyhogy a következő vásárlások során minden egyes terméknek meg lesz a párja, de ugyanúgy paraméterezhető és állítható a jövőbe is. Ennek szerinted sikerül olyan boldogságfaktort növelnie, úgymond a felhasználókból, hogy ez mondjuk egy ilyen erős mellettetek szóló döntés legyen? Tehát, hogy elég akár egy ilyen kis igazi nagy figyelem? Tehát kis figyelem, de mégis nagy figyelem. Ez csak akkor lehet elegendő, hogyha mellette minőségi szolgáltatást is tudunk nyújtani. Tehát én ezt mint egyfajta mankóként fogom csak föl. Elsődlegesen az a célunk, hogy mindent hiánytalanul kiszállítsunk, és időben megérkezzen a futár, úgyhogy épségben van minden egyes élelmiszer vagy non-food termék.
Rengetegen a vezetői pozícióban különböző cégektől jöttetek, gondolom azért a felhasználói tapasztalatokra, vagy nem tudom, hogy néz ki ez amúgy egy nagy cégnél, hogy így havi szinten egyszer összejöttök, megnyitjátok az összes e-mailt, amiben érdeklődnek, szépeket mondanak a rokonaitokról, vagy hasonlók, vagy nem tudom, hogy nézitek a felhasználói tapasztalatokat, vagy visszajelzéseket, de ezeket be tudjátok-e építeni, tehát hogy mi az, ami mondjuk a magyar felhasználónak a legnagyobb félelme vagy problémája így az online kiszállítással kapcsolatban? Mindenképpen a késések logisztikai oldalról, amik a legzavaróbbak lehetnek, valamint a termékhiány, ami ugye a készletpontatlanságból adódik, illetőleg még a minőségnek a fenntartása. Mi is minden egyes partnerünknél, illetőleg a saját kihelyezett pikkereinknél is nagyon is ügyelünk arra, hogy megfelelő oktatást kapjanak, és mondjuk egy szavidőre tényleg úgy figyeljenek, mint hogyha saját maguknak vásárolnak be. Amikor valaki majd választ valamit, akkor igazából mindenféle márkás terméket megkap, tehát hogy amiatt nem lesz gond, hogy mondjuk nem találja meg a sajátos kedvencét, tehát azért törekedtek arra, hogy hatalmas árukészlet legyen, gondolom. Értelemszerűen minden egyes partnerünk az eladótér nagyságának megfelelően választékot, amit tényleg tud is tartani és biztosítani számunkra. Viszont ugye a partnerek számával kvázi a választék az a végtelenségig növelhető. Ugyanúgy be lehet hozzánk szállni akár 50 termékkel, de van olyan partnerünk, ahol 5000 SKU-t meghaladó jelenleg is a választék. Most nem fog felsorolni jelenlegi partnereket a weboldalon, mert ez folyamatosan változik, és lehet, hogy amíg megjelenik ugye a podcast, azután még többel bővültök, de hogy mennyire cél az, hogy mondjuk magyar partnerek legyenek, mennyire jöhetnek be a nagy multik, van-e efféle mozgulódás, nektek kell megkeresni őket, kibazsajok kinél? Ha erről mesélsz egy kicsit, azt megköszönöm. Én igazából örülök annak, hogy most már tényleg azért sokszor keressük is egymást, viszont még azért újak vagyunk a piacon, tehát mindenképpen meg kell mutatnunk magunkat, és meg kell azt mutatni, hogy miben is különbözünk más kompetitoroktól, és mi az, ami miatt tényleg megérné minket választani a kereskedőnek, aki vagy kapacitás problémája miatt, vagy nem tud kellő figyelmet fordítani a saját webshopjára, vagy akár nem is rendelkezik webshoppal. Hát vagy költséghatékonyabb, nem? Mert hogyha valamit kiszervezünk, vagy odaadjuk egy jól működő rendszernek, akkor az nekünk is költséget csökkent, meg lehet, hogy a hatékonyságunkat növeszti. Mostani epizódunkat a Glebs szoftvercsalád támogatta. A Glebs olyan logisztikai megoldásokat kínál gyártócégek és logisztikai raktárak számára, amelyekkel a tervezésétől a rakodás végéig kezelhető a telephelyen felmerülő összes szállítmányozási és rakodási feladat. Megoldásai között szerepel a Time Slot Management, a Yard Management, a Transport Management és a raktári konzol szoftver. Legújabb fejlesztésük a Self-Check-in terminál, ami önkiszolgáló felületet biztosít a rakodási helyre érkező sofőrök számára a bejelentkezéshez, így kontaktusmentessé teszi a járművek érkeztetését. Több információért látogass el a glebs.me weboldalra. Avokádot lehet majd tőletek rendelni, de a viccet félretéve arról tudsz mesélni, hogy miért pont mondjuk erre a gyümölcsre esett a választás, mert azért nagyon érdekes márkanevek vannak. Van ennek valami története, lekutattátok-e, vagy egyszer csak valamelyik vezetőtöknek ott a kedvenc gyümölcse, és azt mondta, hogy jó, szabad ez a domén, vegyük meg, és go. Akkor még nem voltam itt, viszont az elmondásokból úgy tudom, hogy igazából ez egy brainstormingnak lett az eredménye, az avokádó. Maga a szín az, ami egy kicsikét tükrözi a cégnek a hosszú távú misszióját, hogy azzal, hogy tényleg mi is szeretnénk zöldek lenni. Mind a logisztikában a lehető legjobban közeledni az zéró emissziós elvárások felé, és mondjuk akár még tényleg környezetbarátan, másodlagos csomagolásmentesen is kiszállítani. Vannak ilyen konkrét tervek, ezekről mesélhetsz? Tehát nem tudom, elektromos Nissanokat kell elképzelni, majd avokádó futárként, vagy nem tudom, elektromos robogókat. Így, ahogy mondod, gondolkozunk mind elektromos motoros, kerékpáros, teherkerékpáros, illetőleg autós kiszállításba is természetesen. Ezt a flottát azért, amint lehet, minél előbb szeretnénk teljesen zöldé tenni. Pont az előző Paritás Podcast epizódban volt szó a nyomdákról és a papírhiányról, és pont ott említették amúgy, hogy az online kiszállító szektor nagyon-nagyon elkezdte felhasználni a papírt, csak akkor, hogyha kaját viszünk ki, akkor is, hogyha valamiféle élelmiszert viszünk ki. Ezzel hogy álltok? Tehát, hogy ez a papír drágul, ez a papír is szerintem valamennyire véges, vagy majd el kell gondolkozni azon, hogy mivel lehet ezt helyettesíteni? Erre készültök esetleg?
Így van, magának a papírnak az ára az legalább még egy 30-40%-ot fog emelkedni az elkövetkezendő egy-másfél évben. Már mi is most azon gondolkozunk, hogy egyfajta automatizált göngyöleg visszaváltó szisztémán keresztül összecsukható nagy terbírású vonalkódozott ládákkal kiváltanánk a másodlagos csomagolást. És bár lehet, hogy kipakolást igényelne, és egy kicsikét hosszabb lenne a kirakodási ideje a futárnak, de én azt gondolom, hogy vásárlói oldalról is sokkal pozitív hatása lenne, hogyha nem csak a PLA és a műanyag zacskókat, hanem a papírzacskókat is teljes mértékben el tudnánk hagyni. És szerinted a felhasználók, akár itt Budapesten konkrétan a ti piacotok, az vevő erre? Tehát, hogy a kényelmességet azt feladja el már a zöldség jegyében, megveszi-e mondjuk ezeket a plusz kiegészítőket, fizette azért, hogy környezetbarátabb legyen valami? Hogy látjátok? Nekem az elmúlt 2-3 éves online pályafutásom az mind azt mutatja, hogy ez szinte hónapról hónapra növekszik a vásárlói oldalon. Erre az igény, hát azért valljuk be őszintén, hogy a gazdasági változások is azt mutatják, hogy lassacskán eléri a megújuló erőforrásoknak a megtérülési ideje, a nem megújulóét. Meg talán az emberek gondolkodása is megújul. Alapvetően ki a ti célközönségetek? Mert ugye mondtad, hogy a piacon azért vannak, a Covid azért elég erőteljesen felhajtotta ezt az egészet. Kire tudtok ti lőni, kik lesznek a ti felhasználóitok, ki az, aki a legjobban vágyik arra, hogy ti mondjuk megjelenjetek? Mindenki, akinek van legalább egy kedvenc boltja, ahova szokott járni, vásárolni. Fontos az, hogy ugye bolti árakon dolgozunk. Ha valaki a kedvenc boltjából fog rajtunk keresztül vásárolni, akkor azt tényleg ugyanazon az áron kapja meg, mint hogyha ő maga sétálna le. Ez egyfelől én azt gondolom, hogy mind kényelmi szolgáltatásként is funkcionálunk, viszont egy sokkal barátságosabb árértékarányon tudunk dolgozni így a partnereinkön keresztül. Természetesen a brandeknek majd a sokasága, illetőleg a partnereknek a sokasága, hogy lehetőséget fog adni arra, hogy ugyanazt a terméket akár több üzletből is kiválogatva egyszerre meg tudja rendelni, vagy akár dönthet majd az árérték alapján arról, hogy melyik bolt útján indul el. Tehát mondjuk beírom, hogy tej, és akkor az összes partneretek tejét kidobja, és akkor még közül is tudok választani? Az mondjuk eléggé baró lenne. Vagy így összehasonlítás és könnyedség terén. Most elárultam egy ilyen jövőbeni titkot, de így van. Köszönöm szépen, ezért vagy itt. Van-e ilyen vásárlói personátok? Tehát, hogy mondjuk meghatározzátok-e, hogy a fiatal informatikusok azok, akik inkább vevők erre, vagy az otthon lévő anyukák azok, akik így kényelmesen elintézik a bevásárlást? Mit látsz akár Budapesten belül, hogy melyik a legforróbb terület? Azt szokták mondani, hogy az online bevásárlásban mindig a nők döntenek, és ez így is van. Tehát nem csak közmondás, hanem statisztikák is ezt mutatják. Ennek ellenére én azt gondolom, hogy próbálunk mindenki számára nyitottak maradni, ugyanúgy akár egy nyugdíjasnak, hogyha tudunk segíteni, mint bevásárló szolgáltatás, vagy éppen annak, aki nem ér rá. Egy plusz információ még így szintén a jövőre vetítve, nálunk minden egyes üzletnek, minden egyes partnernek lehetősége van, hogy a bekapcsolódó üzlete, mint átvételi pont is funkcionáljon. Tehát nálunk a partnerektől nem csak házhozszállítással, hanem akár áruházi átvétellel is lehet rendelni, kikerülve a sorbanállást a kasszánál, és a bevásárlásnak a nehézségeit, ő igazából csak felmutatja a rendelésszámát, és a kezébe kapja az általunk összeszedett szatyrot. Tehát, hogyha a program helyett, hogy elmennénk Budakalászra, és 3 órát rostokolnék a bevásárlócentrumba, elmegyek 3 órát kirándulni a családdal, és miközben a párom vezet hazafelé, én addig szépen összerakom a bevásárló listát, megállok a kedvenc partnereteknél, felkapom, és már otthon is vagyunk. Így van, pontosan. Hol lehet még fejlődni, vagy meddig lehet ezt vinni, mert én azt vettem észre, hogy például ez az online kiszállítási piacban, ugye az, hogy már fél óra alatt ott a kaja, ez egyre több mindenben ilyen elvárható lesz. Nem tudom, hogy szükségetek lesz olyanra, hogy mondjuk nem 4 óra múlva szállítatok ki, vagy terveztek-e ilyet esetleg, hanem mondjuk fél óra múlva. A félórás kiszállítási időablak az ugye főként a quick commerce-re igaz. Ezt azért szeretném hangsúlyozni, hogy az avokádó nem quick commerce szereplő, viszont értelemszerűen mi is törekszünk arra, hogy ezt a 4 órás lead time-ot ezt amennyire csak tudjuk lefaragjuk. Tényleg azt gondolom, hogy ahogy ma elvárjuk, hogy 30 perc alatt kiszállítsák a pizzát, vagy bármilyen ételt, amit rendelünk, úgy
ugyanez elvárás lesz az online élelmiszer bevásárlásnál is. Tehát akkor azt mondod, hogy az ilyen quick commerce-ből ezek az elvárások, ezek így áttevődnek erre a piacra. És ez lesz olyan, hogy mondjuk a hűtőt is fél óra múlva akarom otthon tudni. Igen, a vásárlói igények azok folyamatosan nőnek, és egyetlen egy dolog van, amit nem tudunk megvenni, az pedig az idő. Azt gondolom, hogy egy reális elvárás lenne, hogy például egy kis vagy nagy háztartási gépet valaki 4 órán belül megkapjon. Amennyiben az egyik partnerünknél éppen van áruházi készleten, így az avocado.hu például egy ilyen igény az teljesíthető lesz. Most nagyon sok mindent említettünk, illetve már beszéltünk a logisztikáról, de engem most így kifejezetten az érdekel, hogy azt, hogy oldjátok meg, vagy milyen szoftverekkel, lehetőségekkel, procedúrákkal, hogy egyrészt össze kell gyűjteni egy csomó áruházból azt, amit kiszállítotok. Másrészt ugye itt vannak méretbeli különbségek is, ha már hűtőszekrényről, vagy gofrisütőről, vagy bármiről beszélünk. Aztán van olyan, hogy ott vesszük át helyben, és akkor mindezzel még rövidítsünk is minél rövidebb idő alatt, meg szerintem akkor gondolom visszafelé is visztek hubokba, vagy két futár találkozik a Deák és a Király utca sarkán, és átadja, ezt hogy lehet menedzselni? Ugye említettem már a fejlesztői gárdánkat, akinek nagyon vérverejtékesen dolgoznak. Akinek jelentős munkája van már az eddigiekben is. Úgy terveztünk meg minden egyes partnert, hogy egyedileg paraméterezhetőek a különböző timestampek, az, hogy például mikor kezdődjön el a szedés, mikor kelljen neki befejeznie, mekkora kapacitással tud ő rendelkezni óránkénti bontásban. Ugyanúgy tudjuk paraméterezni magát a rendszert egy nagyon leterhelt boltra is, aki bár szeretne tényleg részt venni a közös munkába és a szolgáltatásba, ő mondjuk óránként csak egy rendelést fog tudni kiszedni. Lesz olyan partner, akinél például akár ezt a kapacitást az óránkénti 50-60 rendelésig is fel tudjuk tolni, mondjuk saját pikkerek segítségével. Mi újság a munkaerőhiánnyal? Mennyire tudjátok meggyőzni az embereket, hogy dolgozzanak nálatok? Nem küzdünk semmiféle munkaerőhiánnyal, viszont a probléma valós és jelen van mind a kereskedelemben, mind a logisztikában. Mindenképpen olyan megoldást szeretnénk mutatni a munkavállalóink felé, hogy akár part-time jobban is el lehessen végezni, akár a szedést, akár a futárkodást, és tényleg flexibilisen kell hozzáállni, én azt gondolom a munkavállalókhoz. Ez a kulcsa. Erre nekünk van a jövőben egy tervünk, hogy nem csak saját pikkerek segítségével, hanem úgymond online shopperek segítségével is történjen ez a bevásárlás. Itt a pikker és a futár személye az ugye egyesül, viszont úgy alakítottuk ki magát az applikációt is, hogy bármilyen telefonon, vagy bármilyen Android, iOS eszközön ugyanúgy elfut az applikáció, és tényleg rendkívül egyszerűen kezelhető, akár egy kisgyerekes anyuka számára, aki mondjuk csak 2 órát rászán az idejéből, hogy bevásárol valakinek, miközben mondjuk a saját maga bevásárlását is elvégzi. Ezzel természetesen még pénzt is tudnak keresni. Mikor jelennek meg az avokádós futárok Pesten, és merre? Mert úgy tudom, hogy most pár kerületben már elérhetőek vagytok, de gondolom jön pesti bővítés is. Legalábbis sokat sejtetően a weboldalatok ezt ígéri. Így van. Az avokádós futárok már jelen vannak. A teljes 11., az első, illetőleg a 12. kerületben vagyunk jelen teljes egészében, és a második és a 22. kerületnek pedig bizonyos részein. Mikor jelennek meg avokádós óriás plakátok, vagy mondjuk a márka és brand bevezetésre? Milyen terveitek vannak? Azt hogyan logisztikázzátok? Hát marketingvezető az nem vagyok, de a következő hónapban, április hónapban már várhatóak megjelenéseink, de a közösségi oldalakon már most is elérhetőek vagyunk. Tehát főként a közösségi aktivitásra, vagy közösségi médiára lövitek akkor a reklámkampányt. Ezt csak azért kérdezem, mert nem tudom, hogy mondjuk a mai világban mennyire releváns egy online platformot, ami alapvetően online okos eszközökön használható, onnan indul ki, tehát nincsen semmiféle kvázi offline megoldás arra, hogy a ti szolgáltatásitokat igénybe, vagy hogy ezt mennyire kell mondjuk egy plakáton erősíteni. De akkor azt mondod, hogy igazából elég az, hogyha belemásztok az ember arcába, akár a saját kis online eszközökön, amin megrendelik később. Nem így fogalmaznék, hogy belemászunk az emberek arcába, de nekem a múlt tapasztalata azt mutatja, hogy egy jól targetált online marketinggel sokkal, de sokkal többet lehet elérni, mint ennek a sokszorosát kifizetni mondjuk egy offline megjelenésért. És azért ma már a piacon számos szereplő van, aki mindezt bizonyította.
Sok éves tapasztalatod van abban, hogy a logisztika, illetve a kereskedelem hogy működik. Ebben azért szerintem elég nagy előrelépés volt az, hogy megjelent a digitalizáció, egyre jobban fejlődnek a szoftverek, hardverek. Mi várható a közeljövőben, illetve hogy látod, hogy mekkora segítség volt ez a logisztikába, kereskedelemben, hogy ilyen lehetőségek adódtak? Tehát több mint 8 éves pályafutásom során én azt gondolom, hogy óriási hatékonyság növekedések történtek mind a logisztikában, mind a kereskedelemben, viszont eljutott egy olyan pontra a világ, hogy aki nem azzal kell, és nem azzal fekszik, hogy visszamérje a saját mutatóit, visszamérje a saját KPI-jait, és megnézze, hogy teljesített aznap, az előző héten, vagy az adott hónapban, és nem azon dolgozik, hogy mindezeket a mutatókat a lehető legmagasabb szintre emelje, és fejlessze, és javítsa a minőségét, az ma akár legyen szó kereskedelemről, akár legyen szó logisztikáról, már nem tartozhat az élvonalba. És hogy látod amúgy akár magyar viszonylatban, vagy hogyha nemzetközi partnereitek voltak, hogy ezt komolyan veszik? Tehát, hogy így próbálnak a cégek azért fejlődni, vagy mondjuk még mindig vannak olyan vezetők, akik azt mondják, hogy ez badorság. Ugyanúgy, ahogy a világ is ma már felgyorsult, úgy ennek a lemorzsolódásnak az üteme is sokkal gyorsabbá vált, és aki nem hajlandó fejleszteni, vagy javítani a saját mérőszámain, annál nagyon-nagyon gyorsan kibukik az ő és a versenytársai közt található gap, tényleg akár hónapok alatt. Mondhatom azt, hogy nem az, hogy eltűnhet a süllyesztőből, hanem hónapok alatt jelentős forgalmi visszaesést érhet el. Úgyhogy ma a fejlődés és az az attitűd inkább, ami a performance-nak a növelésre és a hatékonyságnak a növelésére fókuszál, ez az attitűd, én azt gondolom, hogy a legfontosabb, tehát maga a szemlélet. Szerinted egy cégnek, vállalatnak, vállalkozásnak hány százalékát kell a bevételének mondjuk innovációra, termékfejlesztésre, vagy saját maga fejlődésére, újításokra, új eszközökre költenie? Én ezt nem határoznám meg egy ilyen konkrét számban, inkább azt mondanám, hogy ezt nem is mindig a pénz dönti el, hanem a gondolkodásmód, hogy akarunk-e egyáltalán változtatni. Láttam már olyan fejlesztést, amiben több 10 milliókat öltek bele eredménytelenül, de láttam olyat is, amikor egy Excel táblával meg lehetett váltani a világot, és jelentős javulást lehetett elérni, anélkül, hogy egy forintot is beleöltünk volna. Ha már Excel tábla, nektek miből lesz a bevételetek? Mert ez tök jó hangzik amúgy, hogy van mondjuk egy kiszállítási díj, meg ugye van egy csomó kereskedő, de valamiért ez nektek meg kell, hogy érje. Mi az, ami így szemetek elett lebeg, amiből pénz lesz? A partnereinkkel természetesen megállapodásban vagyunk. Ők jelentenek nekünk egy bizonyos bevételi forrást, mint ugye hasonló bizniszmodellek szereplőinek is, és ugye természetesen a szolgáltatási díj az, amit a vásárlók irányából kapunk, mint bevételt, viszont sokkal fontosabb az efficiency, a hatékonyság, az tényleg az pénzben mérhető? Az pénzben mérhető, az jelentős pénzben mérhető. Azt gondolom, hogy a hatékonyság az, ami a leginkább pénzben mérhető, és ott nagyon sokszor több minden eldől, mint az, hogy én mekkora marginnal vagy jutalék százalékkal tudok dolgozni egy bizonyos piacon. Forró téma, hogy muszáj megemlítenem a válságot. Van itt energiaválság, papírválság, mindenféle válság. Ezekre nem készül előre senki, vagy nem tudja, vagy pont ahogy beszéltünk arról, hogy hány százalékot kell ugye innovációba ölni, azért válságra nem csoportosít az ember pénzt, vagy mégis, hogy tudtok ezzel szembe menni, vagy szembeszállni, vagy felvenni a harcot? Folyamatosan figyelni kell a piaci mozgásokat és a piaci változásokat, viszont abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy mi egy ilyen viszonylag, mint egy gyorsan fordítható hajó vagyunk szereplői a piacnak, nem egy multiméretű tanker vagyunk, akik lassan is nehezen tudnak reagálni ezekre a változásokra. Úgyhogy folyamatosan nyitva tartjuk természetesen a szemünket. A vásárlói visszajelzések alapján, ha kell, akkor alakítunk valamelyest az üzleti modellünkön, természetesen az eredményesség és a minőségi kiszolgálás tekintetében. És hogy látod, a szereplők közül lesznek, akik mondjuk elhullanak, vagy mondjuk ugyanakkor a másik oldalon, fogyasztói oldalon lesz még elég kereslet ezekre a dolgokra, vagy erre mindig van? Ugye ez egy eléggé dinamikusan fejlődő piac, ahogy már beszéltünk róla, hogy 4-szeres, 5-szörös piaci növekedési potenciál van ebben a szegmensben. Maga a piac még sok lehetőséget rejt magába. Aki az innovációt és a digitalizációt nem kezeli kulcskérdésként nap mint nap, annak biztosan fog nehézséget okozni ez a jövőben.
Barci Balázs, az Avokádó operációs vezetője volt a mai vendégem. Balázs, még egyszer köszi, hogy itt voltál és segítettél nekünk egyrészt megismertetni az új terméketeket, szolgáltatásotokat pontosabban, másrészt pedig örülök, hogy beszéltünk a logisztika hátteréről, a szoftveres megoldásokról és arról, hogy mi várható a jövőben. Sok sikert nektek! Én köszönök mindent, egy igazi élmény volt. Ez volt tehát a Paritás Podcast immáron 6. epizódja. Egy hónap múlva újra jelentkezünk a logisztika és a supply chain világából egy újabb izgalmas témával, projekttel. Legyen egyelőre titok, hogy mivel, de nagyon erőteljesen dolgozunk azon, hogy a legforróbb és legaktuálisabb dolgokat hozzuk el neked. Találkozunk a Spotify-on, illetve az Apple Podcastben, és azt se felejtsétek el, hogy már Spotify-on is lehet értékelni, úgyhogy léci, nyomjátok az 5 csillagot erre a podcastra is, hogy ott legyünk a top listában, mert ezen dolgozunk. Top listás podcastet készíteni nektek a logisztika világából. Juhász Bálint vagyok, egy hónap múlva találkozunk.